Hogy rakja neki. Dugnába, az meg így. Óvatosan a kamerával, Geri, mert az ipari képkedésem. Mi az, hogy nézem, hogy a szerbek hogy bocsolnak? Az, hát bazd meg. De ezt kifejlesztették. Gardenológiai állam. Én azt nem tudom, hogy a slagot hogy bírja megtartani. Milyen nyomás lehet abban? Csuklóbos. Tényleg csuklóból tartja. Kigurulja a vállból. De még ahogy csak egy pici lyuk van, Eri, ott is több víz jön. egyszer rád néz, bazd meg, így belocsol az ablakon, földönítja a kocsit, bazd meg. Meg így gurulva hajt minket maga előtt a vízsugárra. Ezt agyon lőttek, mert átértünk a határon. Igazolás nélkül. De hogy locsol, faszom? A kurva élet. Hát mögött. Beszopod. Sose leszek ilyen kemény, bazd meg. Ezek mindjárt megforgatja, mint Darth Maul a kettőt. Az Isten bassza meg. Egy kicsit följebb emelő, kitépi a petúniákat az ágyásból. Érdekes, hogy reggel egy néniköt így beigazgatta mindegyiket, szóval most meg így felborítja sorba őket. Elreszkelt. Itt a buzika, ami ott. Na jó van, ennyi elég lesz ebből a bácsiból.